élelmiszeripari szennyvíztisztítással foglalkozunk, és egy olyan kompakt rendszerrel indultunk a versenyen, ami egy szabványos konténerbe telepített komplett szennyvíztisztító. Szerintem alapvetően 3 dolog az, amiben újdonságot nyújt ez a rendszer. Egyrészt az, hogy mivel konténerbe van telepítve, ezért előre gyárthatjuk az adott cégnek. Az átállás így nagyon gyors a régi rendszerről az újra. A vezérlésünk saját fejlesztésű és a legmodernebb, mondhatom, rendszer, és távolról elérhető, tehát mi nem csak egy gépet adunk el, de bármikor telefonálnak, hogy bajba vannak, akkor mi látjuk az ő rendszerüket, be tudunk avatkozni, tudunk segíteni a kezelőknek a működtetésben. És a harmadik pedig talán az a szegmens Magyarországon, ezek a kis, közepes élelmiszeripari gyártóüzemek, akiknek eddig nem volt megoldva, tehát egy olyan szegmens találtunk, ahol nagy valószínűséggel még a jövőben is lesz sok eredményünk. Ez egy csapatmunka eredménye, amit most elértünk, úgyhogy azért nagyjából az egész cég el is jött erre a díjátadóra. Ez egy nagyon jó érzés, tehát érzem, hogy nem csak egy cég vagyunk, hanem egy kicsit egy csapatként, egy családként kovácsolódtunk össze, és ennek a egyik terméke, gyermeke ez a gép. És azáltal, hogy elismerte a szakma, innen tudjuk, hogy jó irányba haladunk, jó irányba megyünk, lesz jövőnk, és ezáltal a cégnek és a cégben dolgozóknak is lesz jövője.